Balázs vagyok, hivatásos világutazó és utazóblogger, emellett idegenvezetek, magyaroknak mutatom meg a nagyvilágot és külföldieknek Budapestet. Egész életem az utazásról szól, bármilyen munkát is csinálok, legyen ez idegenvezetés, vagy blogolás, vagy videókészítés, az valahogy mind az utazáshoz kapcsolódik. Úgyhogy azt gondolom, hogy a DNS-emben benne van az, hogy folyamatosan menni, látni, felfedezni, nem tudok megmaradni egy helyben. Az egyik első lengyel utazásom még gimnazista koromban volt, amikor az osztálytársaimmal, a srácokkal beültünk az egyikünk autójába, amit nyilván a szülőktől kaptunk meg, és elindultunk Krakkóba. Akkor még ugye gimnazistaként éppen beléptünk a legális életkorba, már lehetett hivatalosan is sört fogyasztani, úgyhogy felfedeztük Krakkónak a különböző kocsmáit, és az egyik első emlékem talán Auschwitz volt, amilyen történelmi helyszín volt. Sőt, hát a családi kötődés miatt is Auschwitzról én nagyon sokat hallottam, úgyhogy elsősorban Lengyelország a számomra nem egy pozitív úti cél volt. Tehát Lengyelország elsősorban az Auschwitz volt, a haláltábor volt, ahol a szörnyűségek történtek, és hosszú idő kellett ahhoz, hogy ez a képem Lengyelországról átalakuljon, és ma ne asszociáljam a második világháborús borzalmakkal, hanem egy modern, egy feltörekvő, egy izgalmas, egy posztindusztriális, modern országként gondoljak rá. Hát nekem a nagymamám megérte Auschwitzot, úgyhogy ő nagyon sokat mesélt, amikor még nagyon kicsi voltam a haláltáborról. És akkor, mikor kicsi voltam, akkor nem fogtam fel, hogy mi történik ott. Nem értettem, hogy mi ez a haláltábor, nem tudtam, mi ez a koncentrációs tábor, nem tudtam, hogy mi miért történik. De a nagymamámnak ez egyfajta, ez egy talán terápia volt, hogy a kisgyereknek el tudtam mesélni, aki nem szörnyűködött azokon a dolgokon, amiket ő átélt. Az első alkalom, amikor Auschwitzba jártam, én nem mondom, hogy Auschwitzot úgy ismertem, mint a tenyeremet, de hát a nagymama történetei azok előjöttek, amikor ott voltam. És az egy sokkoló érzés volt, hogy hiába nem volt ott sok minden látnivaló Auschwitzban, de azok a lecsupaszított barakkok, a símpár, a régi épületek, nyilván a kiállítás, az a rengeteg mennyiségű szemüveg, cipő, bőrönt, fogsor, minden, ami ott volt, az sokkoló volt. De utána elmentünk Krakkóba egy kocsmába, lenyugodtunk, megértettük, hogy mi hogyan történt, és hogy mit nem szabad, hogy a jövőben megtörténjen. Lehet, hogy az én családi kötődésem miatt ez egy fontos pont volt, de hát miután elkezdtem Lengyelországba járni, és láttam Varsót, láttam Krakkót, láttam a többi várost, most már nem Auschwitz-szal asszociálom Lengyelországot. Talán az első nagy döbbenet Lengyelországgal kapcsolatban az azkor volt, amikor Varsóba érkeztem. És láttam a felhőkarcolókat, a modern épületeket, és egy ilyen kis mini New Yorkra emlékeztetett. Én imádom az Egyesült Államokat, imádom New Yorkot, és az egy olyan jól eső érzés volt, hogy itt vagyok Budapesttől pár száz kilométerre, és egy ilyen mini New Yorkot tapasztalok meg, ahol fejlődés, haladás, modernizmus van, de mellette ott maradt még ez a kulturális, meg történelmi háttér is, ott maradtak a régi gyárépületek, ott maradtak a régi szocialista házak, amik mind-mind a város szövetét egy ilyen izgalmas egyvelegé alakítják át. Nincs kedvencem Lengyelországban, annyira még nem ismerem az országot, hogy azt merjem mondani, hogy van kedvencem. Az ikonokat láttam, ami talán az egyik legnagyobb meglepetés volt idén, az Gdansk, a Balti-tenger partján. Nem nagyon érdekelt Gdansk különösebben, tudtam, hogy egy szép város, izgalmas házakkal, épületekkel, van ott rengeteg történelem, de nem hittem, hogy ekkora meglepetés lesz, pozitív meglepetés lesz majd a város felfedezése. Nehéz az utazók szemével vagy fejével gondolkodni, hogy mikor éppen mi a trend, mikor mit fedez fel az ember. Az, hogy hova utazunk Európán belül, vagy akár Lengyelországon belül, vagy a világon belül, nagyon sok minden befolyásolja. Az egyik ilyen nyilván a pénztárcánk, a rendelkezésre álló idő, és hogy milyen ajánlatok vannak. Lengyelország mondjuk abból a szempontból tökéletes, hogy egyénileg is el lehet utazni. Lehet, hogy egy egyéni utazás során nem tapasztal meg az ember annyi történelmet, kultúrát, művészetet, helyi érdekességeket, de akkor is jól fogja magát érezni Zakopánéban, Krakkóban, Varsóban, vagy a klasszikus, az ikonikus helyeken. De azt hiszem, hogy ha kicsit már belekóstoltunk ezekbe a klasszikus lengyel helyekbe, akkor érdemes egy kicsit tovább nézni. És megnézni olyan helyeket is, amik lehet, hogy egy kicsit messze vannak, lehet, hogy oda már autóval nem feltétlenül tudunk eljutni, lehet, hogy oda érdemes már egy csoportos utazással menni, egy helyi idegenvezetővel, aki tud mesélni, aki a város szöveteit meg tudja mutatni különböző dimenziókban, és akkor mondjuk előjönnek a Lengyelországnak az északi részei, vagy éppen a másik oldal, ami nem Krakkó, nem Varsó. Úgyhogy igen, érdemes Lengyelországot felfedezni nem csak a Krakkó, Varsó, Zakopán háromszögben, hanem egy kicsit tovább is érdemes barangolni.
Én egy tipikus városi srác vagyok. Engem motivál, éltet és feltölt a kultúra, az építészet, a városi, az urbánus hangulat, de az utóbbi időben azt vettem észre, hogy a természet is nagyon megfog. És hogy szükség van a kettőnek a kombinációjára. Legyen szó akár mondjuk egy észak-lengyelországi utazásról, ahol a város és a körülötte lévő természet, a tengerpart, az erdőségek, a dűnék, azok is az utazásnak a részei. Úgyhogy azt hiszem, a következő lengyel utamnál ezt folytatnám és kombinálnám az urbánus, városi, kulturális részt, amit fűszereznék valami kis nemzeti parkkal, természeti kirándulással. A lengyel konyha az ugye adott, azt mindenki ismeri, közel van a magyar ízvilághoz is, de mégsem olyan. Igen, hát a lengyel konyha fantasztikus. A legutolsó utazásomon, mielőtt hazajöttem, bementem a Katicás szupermarketbe, ahol nem hűtőmágneseket, meg bögréket, meg ilyen szokásos szuveníreket vettem az itthoni barátaimnak, meg a családomnak, hanem kajákat. És vettem azokat a kis töltött batyukat, vettem sajtot, vettem kolbászt, vettem italokat, hát nyilván a lengyel vodka, meg a mindenféle ízesített likőrök, azok nagyon népszerűek voltak. Úgyhogy a legjobb szuvenír Lengyelországból az a gasztró. Ott is fogyasztani, meg utána haza is hozni. Danszban az egyik kedvenc helyem a látogatás során az a régi hajógyár volt. A régi hajógyár, ahol több tízezer ember dolgozott a 20. század első-második felében, aztán ez a hajógyár átalakult, és habár a mai napig van ott rendes hajógyári munka, és építenek meg javítanak hajókat, de ma egy kulturális, művészeti, történelmi negyed lett belőle. És a régi hajógyárak épületében múzeumokat hoztak létre. Van, amit kiegészítettek új épülettel, valahol pedig a régi gyárépületet, a raktárakat használták fel. És ezeknek a régi épületeknek az újrahasznosítása, az újrapozícionálása nekem kiváltképp tetszett. Ilyen volt például a Szolidaritás múzeuma, ami Európa egyik első és legfontosabb mozgalma volt a 20. században, aminek a vezetője később az ország elnöke is lett. Nem voltam képben ezzel a mozgalommal. Nyilván hallottam róla, de hogy nem tudtam történelmileg, hogy hova tegyem. És ezt a múzeumot, amikor bejártam, ez kb. 2-3 órás látogatás volt, így megnyílt a világ. És így azt láttam, hogy micsoda erő és energia volt a lengyelekben, amikkel el tudták indítani a változást a 20. század második felében. Egy izgalmas épület, és ma ez egy nagyon izgalmas épületben, egy izgalmas történelmi kiállításban látható. Nem messze tőle van a második világháborús múzeum, ami pedig egy hipermodern épület, tele szimbolikával. Nem véletlenül van több szint a föld alatt, ami a múltat, a sötétséget mutatja, és ahogy a végén jössz fel a fényre, a levegőre, akkor érzed azt a felszabadulást, azt a kinyílást, azt a megújulást, ami Európában, meg egész Lengyelországban történt. És a második világháborút egy nem csak lengyel aspektusból, hanem egy ilyen globális aspektusból mutatja be az a múzeum, ami kiváltképp izgalmas volt. De ha mondjuk innen nem sokkal megyünk távolabb, akkor ott vannak azok a raktárépületek, amik ma klubok, zenei klubok, diszkók, szórakozóhelyek, bárok, oda lehet menni brancsolni, DJ-k zenélnek napközben, kortárs művészeti galériák vannak, és ott a régi, kicsit dohos, kicsit vacak, lepukkant épületek új élettel teltek meg, és ez fantasztikus. És ha még onnan is egy kicsit tovább megyünk, akkor azt látod, hogy az a gyár, az a hajógyári épület, ahol régen U-bótokat, német tengeralattjárókat gyártottak vagy javítottak, az ma egy modern loftlakás, meg szálloda, meg egy food hall, ahol több mint 20 kis étterem van, amik mind minőségiek, és hogy hogyan funkcionálnak ezek az épületek ma, és hogyan funkcionáltak ez mondjuk 50-60-100 évvel ezelőtt, ez egy ilyen nagyon izgalmas elegyet alkotott. A Balti-tenger mentén rengeteg borostyán van. Lengyelország Németországgal osztozik a borostyán piacon, és Danszban van egy borostyán múzeum, ami elsőre nem hangzik annyira izgalmasnak, hiszen csak kvázi köveket nézel meg, de mégis annak a múzeumnak sikerült bemutatni a borostyán történetét, nem csak mint egy természetes kőzetet, mint egy természetes anyagot, ami a fenyőfákról bekerült az óceánba, aztán a hullámok szépen kimosták, és ilyen több millió éves megkövesedett valamiket lehet találni, amikor az ember eszébe jut a Jurassic Park, amikor a kis szúnyog beleragadt a borostyánba, és hogy ezeket ott látod élőben, nem csak a nagy hollywoodi produkcióban, egy múzeumban, amit utána megvásárolhatsz a Borostyánok utcáján, ami után elmehetsz egy helyi bárba, ahol ilyen borostyán lámpa dekoráció van, és hogy ez is azt mutatja, hogy hogyan fejlődik Lengyelország, vagy éppen Dansz az idővel, hogy egy régit, akár több millió éves kőzet hogyan került be utána a
az általános életbe, hogyan lett az egy design elem, hogyan lett az a wellness szállodáknak egy spa kezelése, és egy remek dekoráció. Ami az utóbbi utazásokon nagyon megfogott Lengyelországban, azok a lengyel vécék voltak. Ami szokatlanul hangzik, de amikor Danszba érkeztem a repülőtérre, akkor bementem a mosdóba, egy lélek nem volt, és a mosdóban tengeri zene volt, hullámok hangja szólt, a szellőt lehetett hallani, a sirályok hangjait, videóvetítés volt a WC-ben, térkép volt kirakva a piszoárok fölött, gondolom a női WC-ben is valami hasonló lehetett, és egy zseniális marketing húzás volt, hogy már az első találkozási pontod Lengyelországban, ami a mosdóban van a repülőről való leszállás után, már ott megkapsz egy ilyen fantasztikus ingert, meg egy ilyen zsigeri érzést. Hazafele jövet Varsói repülőtéren, meg az volt a különleges, hogy volt zuhanyzó. Ez az európai meg az amerikai reptereken nem jellemző, általában az üzleti várokban van zuhanyzó, de az, hogy ott a repülőtéren bárki, aki hoz magával egy törülközött, meg tusfürdőt vagy szappant, az le tud zuhanyozni egy hosszú utazás után, ez egy ilyen wow pillanat volt számomra. A baráti társaságunkban vannak lengyel barátok, akikkel valamilyen üdülőhelyen ismerkedtünk meg évekkel ezelőtt, és annyira jobban lettünk, hogy azóta mi is járunk hozzájuk, ők Varsóban élnek, és van egy kis házuk Tabasovában, az egy kicsit odébb van, nem egy klasszikus turista célpont, mint hogyha, nem tudom, Budapest mellett a Dunakanyar külső részére menne az ember. Van egy gyönyörű tó, ott van egy kis faház, és oda jártunk nagyon sokszor nyáron, és semmit csináltunk, és ez volt a legjobb. Tehát, hogy megvolt a lengyelek és a magyarok között ez a baráti kapcsolat. Nyilván semmi politika, semmi közélet nem játszik ebből bele, ezek emberi kapcsolatok, itt senkit nem érdekel, hogy kinek az országában a politikai vezetés mit hogyan csinál. Együtt szedtük a málnát, együtt ittuk a vodkát, együtt eveztünk a csónakokban, tehát ez a polszki vengri dva bratanki, ez, hogy lengyelek, magyarok jó barátok, ez a mindennapi életben szuperül működik. A lengyel nyelv. Amikor meséltem egy Lengyelországot nagyon jól ismerő embernek Danszról és az élményeimről, akkor kijavított, hogy ezt nem így mondják, hanem az N az nyő betűként mondják. Egyszerűen én rengeteget szívok ezzel a nyelven, nem tudom kimondani a dansz, tehát nyekegtem, nyakogtam, és akkor azt mondom, tudod, mit nem is Danszba voltam, hanem Danzigba voltam, és akkor az egy könnyebben kiejthető dolog volt. A klasszikus polszki, vengri, dva bratanki, idós abli, idós klankin kívül más nem tudok lengyelül.